Na hát, sziasztok srácok, lányok, itt vagyunk egy újabb videóban, amiben hát itt vagyunk a Minecraft Survival harmadik részében. És ebben a részben el akarok menni a Netherbe. Szóval páncélni egy sír kell. Jó. Ugye az előző részben ugye akkor az volt, hogy elmentünk bányászni. És olyan szerencsések voltunk, hogy annyi vasat találtunk, hogy megszedtem magunkat egy kicsit. És hát most ugye találtunk lávát is, és most meg akarom építeni a Nether kaput. Vödör. Abból megszedem a lávát, ami itt van, mert ebből nem lehet semmit se csinálni. Vagy mégis? Nem nagyon. Jó, ezt csak így ide rakom. Így. Úgy. Jó van, majd oda megyek, azt úgy akkor. Na. Így itt van. Kiütöm. Oké. Na most ott talán lesz dia. Ez jó lenne. Csak így nem derül ki, hogyha nincs fákjám. Hű! Bakker! Mindegy, ott legalább van ott van szén. Bakker! Oké. Jó. Nem át. Istenem, hogy magamat gyújtom fel. Jó, most már nem lesz az, hogy magamat gyújtom fel. Most már van torcsom. Minden jó. Let's. Creeper rám robbant itt. Majdnem meghaltam. Ó, azt meg kéne kapni. Meg is kaptam, jó.
Ez még vasat is dobott. Viszont majdnem meghaltam, miközben néztem, hogy milyen ez. Unbreaking és Efficiency 2. Ó, ez jó. Enderman. Viszont van itt boszorkány is. Jó, köszi, köszi. Nem elég, hogy mindjárt meghalok, de... Uram, atyám! Mindig itt van? Ja. Hello! Jó, mondjuk én nem vagyok. Nem leszek ilyen bátor 3 HP-val. Alulról egy kicsit meg. A lábánál megütlek. Megölted saját magadat, de béna. Hát csak az Enderman kéne megtalálni. És most nem kéne, hogy megöljön valami. Persze! Pont ebben a pillanatban rám robban a creeper. Ja, csak azért, mert beesteledett. Jó, mondjuk ide nem használom el a fákjákat, mert utána meg azon fogok izélni, hogy nincs. Jó van, majd jelentkezem, ha találok láva pult. Találok lávapult, akkor majd jelentkezem. Mindegy. Alszok egyet, azt utána visszamegyek, hát... Hát gyerekek, itt vagyok. Hát ez a Nether portál dolog egyáltalán nem jött össze. Helyette hoztam egy csomó cuccot. Egyszer úgy meghaltam, hogy a teljes vaspáncélom eltűnt. Viszont lett egy íjam. Meg mondjuk, lehet, meg vissza tudnám még craftolni. Igen. Oké. Most van ám 5, még 3 kell, de először is én megtaláltam még pluszban még aranyat is.
Szóval, hogyha szerencsével mondjuk nincs annyi, hogy egy pont nincs annyi, hogy egy aranyalmára. Mindegy. Crafting table, ez nem tudom miért craftoltam, pedig itt már van 2 a gyűjteményben. Homokom is van, földem bőven, cukornádam is van bőven. Ez a legjobb. Most csak így gyors lepakoltam azt Inkább valami mást csinálok. Szerintem vágok fát, és akkor tovább folytatom ezt a házamat. Csak ahhoz a szeplingek kellenek, a tölgy. Szeplingek. Hogy újra nőjenek. Azok, amiket kivágtam. Mert csak ebből szeretném csinálni, mert ebből kezdtem el. Addig is a barikat megetetem. Gyertek, bárányok! Azt, milyen sokan vagytok, na mindegy. Kéne ide mellétek egy tehén is. Van üvegem? Hogy nincs? Hogy várjatok. Mindjárt megnézem, hogy van-e. De amúgy biztos... Jól látom, hogy nincsen. Mindegy. Mindjárt lesz akkor. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem ebben a mai videóban. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a következő rész. A 10 like-nál lesz, 11 like-nál lesz. Köszönöm szépen a figyelmet, legyen további szép napotok, sziasztok!